Fidesz Magyar Polgári Párt, a jövő választása. Az 1998-as választással folytatjuk kampánytörténeti áttekintésünket, amely egyszerre foglalkozik a magyar politikai marketing fejlődés, vagy éppenséggel hanyatlás történetével. Valóban a jövő választása lett a Fidesz. Ezt jól mondta. Kivételesen nem hazudtak. Hát ebből lesz majd 2002-ben ugye a jövő elkezdődött HVG címlap, amikor egy piros szegfű kerül a fideszes kisfiúnak a szájába. Na most itt lényegében tényleg ugye bekövetkezett, mint csak Jókai Mór a jövő század regényében éreztették magunkat, hogy valóban a jövő választása kerekedett ki ebből. 1998-ban azért a Fidesz üzenete megjelenése azért mégiscsak más volt, mint napjainkban. Ez volt az a választás, amellyel már a polgári Magyarország üzenetével és Széchenyi István arcával futott neki a Fidesz. Hát most fel lehetne idézni, hogy Orbán Viktor beszédében mikor hivatkozott utoljára Széchenyi Istvánra, egy éppenségre a polgári Magyarországra, amelyről ugye G. Fodor Gábor 2015-ben ismerte, hogy csak egy politikai termék volt. Tegyük hozzá, hogy akkoriban még Vermer András volt a Fidesznek a marketing stratégiája, aki akkoriban nagy botrányt váltott ki ezzel a kijelentésével, hogy a politikust úgy kell eladni, mint egy mosóport, mint egy terméket. Aztán a Vermer Andrási polgári kommunikáció ugye 2002-ben megbukott, vereséget szenvedett a jóléti rendszerváltás vezetével szemben, és hát azóta... És hát Orbán Viktor száműzte maga mellől Vermer Andrást, aki megszégyenülten hamarosan rákbeteg lett és meghalt. És az ő helyére Habony Árpád lépett. És a habonyi kommunikáció és a habonyi országeszmény már köszönő viszonyban sincs a polgári eszményekkel. 1998-ban a Fidesznek az üzenete, hogy Orbán Viktorral a jövő Magyarországának, a polgári Magyarországának az ígéretét hordozta, és a merjük nagyok lenni üzenetével, és ebből a szempontból nagyon tanulságos az 1998-as Horn-Orbán vita, amelyre a két választás két fordulója között került sor a közgázon. Egyfőbb ma már nosztalgikusaknak tekinthetjük azt, amikor... Egyáltalán volt ilyen, már azt is. A két... Ja, maga a vitának maga a ténye, és az már valami bizarr, valami elképzelhetetlen mai ésszel szinte valószerűtlen konszolidált gesztusvilág. Tudod, hogy meghallgatjuk egymást, hogy vitázunk, hogy egymás érveire reagálunk, hogy a másik az nem az ország nem ártó szelleme, nem valami gonosz, valami eredendő gonosz, vagy külföldről pénzelt ügynök, hanem egyszerűen csak mást gondolunk az országról, és készen állunk arra, hogy mint kultúremberek eszmét cseréljünk, és ütköztessük a magunk eszményeit az ország kapcsán, az ország javára. 1998-ban politikai ellenfelek álltak szemben egymással, nem mint ellenségek, ahogy a mai polgárháborús, sőt, súlyosabb esetről van szó, ma már vallásháborúról beszélünk sok esetben. Most 1998-ban nagyon tanulságos volt az, hogy Horn Gyula egyfelől nagyon magabiztos volt. A választáson az első fordulóban az MSZP mondhatja, hogy nyert, viszont összességében a Fidesz nagyon ügyesen kezdte el megszervezni azt a jobboldali egységfrontot, amellyel majd a második fordulóban fordítani tudott, köszönhetően annak, hogy a kisgazdapárt visszaléptette a jelöltjeit a Fidesz javára, és így állhatott össze majd a Fidesz, KDNP, MDF kisgazda koalíció, amely ezek a pártok aztán mind beolvastak lényegében a Fideszbe. Az 1998-as vitában már szórakoztató az, amikor Horn Gyula mondjuk 82%-os MSZP-s győzelemről beszél 32% helyett az első fordulóban, mire mindenki röhögni kezd, majd Horn Gyula korrigál, hát hogy ő már a második forduló jós volt, vagy éppenséggel, amikor párthatározatokról beszélt, hogy itt az 1989 előtti MSZNP-ben iskolázódott és szocializálódott Horn Gyula nem egyszer kiszól belőle. Ugyanakkor viszont nagyon fontos különbség volt az, hogy állandóan a külföldre hivatkozott referenciaként, hogy a washingtoni, nevezzük így, pénzügykutató intézet miképpen értékeli a szocialista pártnak a programját, és miképpen szedi szét ugye a Fidesz programját. Meg hogy miképpen méltatják a szociálliberális kormány politikáját mondjuk a
Wall Street Journalban, meg a Financial Times-ban. Tehát ezek a fontos referenciák, hogy meg kell felelni a nyugatnak. Hát legutóbb hallottuk, hogy a Pet Shop Boys Go Westjét választották egyik indulójának. A nyugatnak akartak megfelelni. És ekkor Orbán Viktor nagyon ügyesen érzett rá arra, hogy ő a polgári Magyarország ígéretét hordozza, hogy neki nem az a fontos, vagy az is fontos, hogy mit mondanak a nyugati szakértők, de még fontosabb, hogy a magyar emberek mit gondolnak. És valahogy sikeresen populizmusnak a csírája már kiérződött. Mindezt még nagyon jó szabott öltönyben. De nem feltétlenül a populizmusé, hanem hogy ezzel szemben kell akkor mondanom valamit. Tehát, hogyha ők már most is dollárban oldalkodnak, akkor mit tudok ezzel szemben mondani? Tudom mondani a keletet, akkor az még nem jutott eszébe, mint ahogy még 2008-ban sem, ugye? Vagy 2007-ben. Vagy akkor tudom mondani azt, hogy a referencia legyen saját magunk. Hogy itt az önazonosságnak a mémje az, amihez nyúl. De, de közben meg benne van ugye az ellenségesség. Most nyilván ez egy jó stratégia, hogy megkülönböztethetőnek kell lennie a márkának. Tehát ha ti átmondtok, akkor én B, C, D-t bármit mondhatok, választatok, de nem mondhatok át, mert akkor én ugyanaz vagyok, mint ti, akkor hogy fognak engem kiválasztani? Mitől leszek én különböző? És akkor ebből adódik ez, hogy akkor ő itt sem húzhatja fel a nyugatosságot, majd akkor húzza fel a nyugatosságot, amikor a Gyurcsányék kelettesnek tűnnek éppen. Csak itt a nyugatosságnak még a dilemmája sem vetődött fel. Tehát itt mindkét oldal, úgy a Fidesz, 98-ban járunk, mint az MSZP, mint az SZDSZ, kétségbe vonhatatlanul nyugatosak voltak. És úgy gondolom, hogy akkor még meggyőződésesen nyugatosak voltak. Fel sem vetődött, és hát persze miféle Oroszország volt az a kelet. Nem volt vonzó. Nem tudott olyan jó ajánlatot tenni. Még atomerőmű építésre sem. Hát amikor Boris Jelcinnek a hóna alá Bill Clintonnak kell nyúlnia, akkor valóban nem úgy tűnt Oroszország. Tisztelt választópolgárok! Egy erős ellenzék sokat segíthet az ország fejlődésében. Betartatja az ígéreteket, ellenőrzi a kormányt. Csináljunk a mai kormánypártokból egy ilyen ellenzéket. Megtehetjük. Menjünk el szavazni. Menjünk szavazni, találjátok ki, hogy kire. Benji még nem szavazhat, de önök igen. Ez ugye a KDNP-nek a reklámfilmje, akik az előző ciklus elején annyival kampányoltak, hogy egy kamera végig svenkelt egy templom belsején, és akkor ez legyen elég. Itt viszont összeszedték magukat, szerintem ez nagyon szellemes. Jó pozícióból, jót mondtad, van benne egy humor, amit hát nem is tudom, hogy hol tartogatnak általában. Azért az Együtt Magyarországért Unió próbált egy kísérletet tenni arra, hogy a humorral kampányoljon. Ez Magyar Györgynek volt a formációja. Ugye különböző pártokat idézőjelben használva próbált meg egyesíteni, egységesíteni egy uniós politizálás keretében. Valami egészen elképesztő kampányt folytattak. Hát a gyerekkorom egyik meghatározó élménye, amikor az 1998-as törpepártok, mint az Együtt Magyarországért Unió, vagy a Fidesz, vagy a kisgazdapártból kivált Géna Némacó Ágnesnek az Új Szövetségért Magyarországért formációja részt vett a pártelnökök vitájában. Hát nem kínáltak valami fényes alternatívát, de az Együtt Magyarországért Uniónak a kampánya valami egészen döbbenetes volt. Ha megtisztel minket bizalmával, 4 éven át ugyanilyen jól érezheti magát. A legtöbb ilyen választási hirdetés inkább illet be kabarénak, mint egy értelmezhető ajánlatnak. De ez mi ez az elvon? Tehát itt ugye ő egy nemhogy ellenzéki, hanem egy új párt. Ez az Együtt Magyarországért Unió, nem? 98-ban. És az a mondás, hogy ha minket tisztel meg a bizalmával, akkor ugyanilyen jól érezheti magát, mint eddig, azaz, eddig is minden rendben volt. Úgyhogy ez konkrétan egy ilyen abszurd humorszerűség. Én nem akarom lekutyázni a kutyákat, de valahol annak az előszele, hogy lehet indirekt dolgot állítani, és aki érti benne a
viccet az érti, hogy mire utalunk. Ez a mémek előtti világban nem egy kísérlet volt a politikai mémgyártásra? Azt mondom, megjelenik egy teljesen értelmezhetetlen politikai kampányvideó, ami legalább volt annyira értelmezhetetlen, mint korábban a magyar televízióban, ugye a Müszi reklám, hogy erről kezdenek el beszélgetni az emberek, hogy te látod azt az idiótát? Ki ez? Mi ez? Mit akar állítani? És legyen az egy élmény, hogy megtudják. És az az élmény, az majd őket mozgósítja. Én egy büdös szót nem értettem. Itt a Magyar György ügyvezető elnök szerint, ezt olvastam valahol, a filmjei karikatúra jellegűek, alkotójuk Siposhegyi Péter, a rapid drámaíró. Ez az ő, gondolom ez azt jelenti, hogy leül és 5 perc múlva elkészül egy dráma. Tehát ő valami olyan performanszal áll elő, mint Vaszlavik Gazember, Petőfi Velorek Szulman, Monika László. Én ismertem Siposhegyi Pétert történetesen, ő tényleg on demand írt drámát, ha kellett. Akkor az ő tollából hallhattuk ezt is, amit az előbb. És íme. Most ember kell magátra. A nemzetépítő állam megteremtéséhez hívja önöket Csurka István, a miép elnöke. Erre viszont nagyon emlékszem erre a videóra, hogy itt a Hősök terén Bocskaiban mond beszédet Csurka István, ugye a végén ugye felemeli a karját, miközben hangzik ez egyébként a Vörösmarty Mihály versének a megzenésítése, ahol az eredeti versben az van, hogy ugye csak hogy aztán majd, ha ember kell a gátra, korhely gyáván, nem maradjon senki hátra. Hát itt a korhelyt, azt lecserélték gyengére, hiszen hát ismerjük Csurka Istvánnak nem csak a lovizós, hanem az egyéb fogyasztási viszonyát az alkoholhoz. De ez Tehát az a Vörösmarty nem úgy értette, hogy alkoholistán ne, hanem hogy gyengén ne. Tehát akkor viszont ígyunk töményet, és keményen lépjünk oda a kopcsik torkára. Az semmi gond, hogy aznapos vagy, csak másnaposan ne jelenj meg a munkahelyeden. Tehát amúgy ott beihatsz. Ez a felemeli karját Csurka István, ez valahogy úgy néz ki, hogy a karjának a harmada kilóg a képernyőből. Mintha csak ránk szeretné bízni, hogy milyen irányba folytatódik. Tudod, ez egy ilyen karlendítés, de olyan... azzal a nyitottsággal, hogy fejezd be te a művet. Mint amikor valaki azt mondja, hogy N-word, és akkor neked kell niggerezni egyet magadban, mert ő nem mondja ki, csak a hallgató. Na itt úgy van, hogy nem Csurka István végzi a karlendítést, hanem én, amikor nézem, mert én fejezem be a mozdulatot fejben. Ma már felfoghatatlan az, hogy Csurka Istvánból és a miéből miképpen gyártottak le a magyar médiában lényegében egy ilyen neonáci jellegű fasiszta pártalakulatot, és emlékszem arra a pánikra, amit például... Hát a Lipsi média. Ennyi. Én nem voltam miép rajongó. De nem volt nehéz. Az az igazság, hogy a Csurka dolgozat alapján nem volt. Tehát azért ott az hogy mondjam, a faji ideológia alapvetései azért megvoltak. Igen, azért a miépről, az egész ilyen bocska és hazugásról, tehát inkább jutottak eszünkbe mondjuk a neoartizmus. A budai református értelmiség, vagy éppenséggel a tanítóknak a világa. Harmadik utasság, stb. Sokfelé lehetett volna még asszociálni onnan. De nem a menetelő keretlegények jutottak eszembe nekem a miépről. Aztán a Jobbik szállította már ezt. Tehát pont a Jobbik volt az, amelyik proliasította az amúgy értelmiségi hátterű miép szélsőjobbos szerepét átvéve, leszállította azt a panelek népének. Ugyanazt az élményt egy primitívebb, zsigeribb, sokkal kevésbé szofisztikált módon. Tehát Csurka István például ugye úgy zsidózott, hogy azt mondta, hogy a vörös tengerész gyalogosok, meg a Fotex figurák, mutatva ezzel ugye Várszegi Gáborral, tehát az egy ilyen
értelmiségi szalon zsidózást valósított meg a csurka, ami persze ugyanazt jelentette, de a miép ebből a szempontból egy intellektuális... Igen, és akkor ezután jött Novák Előd és a Kurucinfo, ahol már zsidó bűnözés fülre lehetett kattintani. És akkor a zsidó bűnözés fül alatt minden ide tartozó cikket lehetett böngészni. Hát így azért ez nagyon más, mint a vörös-tengerész gyalogosokról beszélni. Igen, itt hadd ajánljam még Tamás Gáspár Miklósnak a kiváló Csurka István nekrológiát. Amikor az a kérdés, hogy ki volt az utolsó olyan magyar nyilvános szereplő, vagy akár fogalmazunk csak úgy, hogy ki volt az utolsó olyan magyar, aki Orbán Viktorra eszmei tekintetben, ideológiai alapon hatással tudott lenni, ez maga Csurka István volt. Ugye a mítosz az, hogy Antal József a halálos ágyánál adta át kvázi a jobboldal kulcsait Orbán Viktornak, és Orbán Viktor politikusi genealógiájához ez hozzátartozik, hogy ő Antal örökébe lépett. De valójában soha nem az Antalnak, hanem valójában a Csurka Istvánnak, és ez a 2010 utáni Orbán Viktornak a szerepe, a retorikája, az ideológiája, az a Magyarország, amit létrehozott, egy féloldalas csurkizmus. Azért mondom, hogy féloldalas, mert Csurka István nagyon ellenezte a nagybirtokrendszert, és hát ehhez képest ma nagybirtokrendszer van Magyarországon. Csurka István nagyon ellenezte az egykulcsos adót, a neoliberalizmust, ehhez képest egykulcsos adó van, és neoliberális gazdaságpolitika zajlik. Hát egy csomó vonatkozásban a népből merítésnek a híve volt Csurka István, ehhez képest. Hát most egy új arisztokrácia képződik, tehát azért Csurka nem volt hortista, ő alapvetően egy harmadik utas népi írókhoz kötődő szellem volt, de ami a kultúrában zajlik, a kultúrharc frontján Orbán Viktor olyan maradéktalanul valósítja meg azt az állameszményt, azt a nemzeteszményt, azt a fajta kultúreszményt, amit Csurka István diktált, ami Csurka István volt az elméletben, és a Magyar Fórum hasábjain, ma az Orbán Viktor a gyakorlatban, és a teljes jobboldali sajtónak valamennyi eresztékén keresztül. Hát azt ma már elmondhatjuk, hogy Orbán Viktor valójában nem az Antalhoz tért meg, hanem valójában a Csurka Istvánhoz. Lehet egyébként, hogy akkor az Antalhoz, később a Csurka István 98 és 2002 között áttérítette őt. Minden esetre az a kultúrharcos dű, az, hogy elégtételt kell venni, és újra elégtételt kell venni, és soha nem elég, teljesen nyilvánvaló, hogy Csurka Istvántól származik. Ez az ő szelleme. Kitörő örömre lej, végre Magyarország, harcolj, ha kell, régi új népedért. Kitörő örömre lej, végre Magyarország, mondd újra el, hogy néped mit remél. És az emberek szívében egy új dal, s egy új lélek árad szét, és újra él. És a szívben a szó, ami sok száz éven át elrejtve várt, most újra fényt talál. Hát nem egy karácsonyi jótékonysági csillagszóró koncertet hallgathattunk, hanem ez a Fidesz kampánydala volt a 2002-es választás előtt, többek között Pataki Attillát és más Fidesz közeli művészeket láthatók énekelni ebben a dalban, és sokáig ez jellemezte a Fidesznek a kampányát. Orbán Viktor legalább annyira magabiztos volt a 2002-es választás előtt, amennyire Horn Gyula 1998-ban. Orbán Viktor úgy gondolta, hogy a polgári kormányzás ugye, sikeressége miatt, legalábbis az ő szempontjukból úgy gondolták, hogy mindenképpen sikeres ez a kormányzás, megkérdőjelezhetetlen az, hogy megnyerik. És emiatt Orbán Viktor
ebben az időben nem vett részt a kampányban egészen az első fordulós sokkig, hanem próbált a pártpolitikai küzdelmek fölé emelkedni, mint egy ilyen szakrális vezetőként jelent meg, és mondjuk a Fidesznek inkább Áder János frakcióvezetőként volt az egyik kampányarca, vagy hát Kövér László, aki az elhíresült köteles beszédes kijelentésével nagyon sokat tett azért, hogy a Fidesz elveszítse a 2002-es választást. És hát ugye Pokorni Zoltán volt a pártelnök. Ugye ez is mai szemmel elképzelhetetlen, hogy ne ugyanaz vezesse a Fideszt, mint aki az országot. Akkor ezt a hatalmat megosztotta Orbán Viktor. Hát még korán sem volt akkora befolyása a Fideszen belül sem, nemhogy az országban, mint ami a maival összemérhető. Nem volt már akkor is az emberben egy ilyen érzés, kérdezem én, vagy ez 8-10 évvel későbbi, hogy Orbán Viktor ezzel a politikai csatározás fölé helyeződéssel már előkészít magának egy köztársasági elnöki címet, hiszen akkor még nem merült fel, hogy a 5. ciklusban is lehet miniszterelnök, hanem hát itt összesen 8 éven van miniszterelnökösködni, akkor csináljuk azt, amit az oroszoknál. Nincs ilyen törvény. Nincs ilyen törvény, nem is volt. Itt akárhányszor lehetsz miniszterelnök. Orbán Viktor amúgy is szerintem a hatalomban gondolkodik, és nem posztokban és pozíciókban. Szerintem lehet, hogy egy szövetségi kapitányi pozíciót is többre tartana, mint egy köztársasági elnöki címet itt a magyar közjogi rendszerben, amennyire hatalom nélküli az elnökünk. A 2002 hozta ezt a kokárdás rettenetet is, igaz? Amikor sikerült kisajátítani ezt a nemzeti jelképet, illetve sikerült elérni, hogy sajnos nagyon sok ember ne vegye fel éppen emiatt. De nyilván akinek így helyén volt a szíve, az úgy azt mondom, hogy tiltakozott azzal, hogy már pedig ezért én ezt nem fogom eldobálni. Akkor már elmúlt március 15-e. Március 15-ként tette ki Orbán Viktor először a kokárdát, és azt mondta, hogy aki a Fideszre szavaz, aki fideszes, az hordja végig hónapokig rajtuk a volt. A kampányidőszakban kvázi pártjelvényt hamisítottak a nemzeti összetartozás szimbólumából. Ugye a kokárda az a magyarsághoz tartozik, nem a Fideszhez. Tehát ugye akkor fejezte ki Orbán Viktor azt, hogy a haza nem lehet ellenzékben. Akkor fejezte ki Orbán Viktor azt, hogy a haza, a nemzet valójában a jobb oldallal azonos, és a bal oldal az a nemzetre tör, kvázi nemzetellenes. Ennek megfelelően itt és most a kokárda az a tényleges nemzethez tartozást jelenti, aki magyar, nem csak magyar az állampolgársága, hanem magyar a szíve, az kirakja a kokárdát. Aki meg nem rakja ki, azt jól fogjuk látni az utcán, hogy kik azok, akik mi közénk tartoznak. És ezáltal a politikát bevitte a közlekedési eszközökre, közintézményekbe, munkahelyekre, mindenhol, az élet minden területét megfertőzte ezzel, a polgárháborús szembenállással, kin van kokárda és kin nincs, mindenki megjelölte magát, vagy direkt módon fideszesként, vagy indirekt módon nem fideszesként, azzal, hogy nem rakta ki a kokárdát. Ez olyan szintű merénylet volt a nemzet összetartozása és a nemzet közösségének az étosza ellen, ami felmérhetetlen. A nemzeti trikolorral a legtöbb párt él a saját szimbólumában vagy logójában, és éppen a Fidesz volt az, aki a feltűnésekor ugye a narancs és a kék kombóját választott, és kihagyta ezt az ittszert, hogy valahol legalább egy pixalámnyi kis trikolor szalag legyen rajta. Voltak még hasonló gesztusok a korszakban, ugye ebben az időben még nem a Videóton volt Orbán Viktor kedvenc csapata, hanem az Újpestnél jelentek meg azok a szponzorok, amelyek később a Videótonnál, tehát a MOL, a Szerencsejáték RT, talán az OTP és más ugye államközeli szponzorok, és az Újpest meccsén ebben az időben, 2002-ben ez a csapat kapott először új stadiont a stadion rekonstrukciós program keretében. Elkezdték játszani a himnuszt az Újpest meccsek előtt, azt a himnuszt, ami korábban kizárólag a válogatott meccsek közé tartozott. Tehát nem csak a Fidesz kezdte kisajátítani a kokárdát, hanem a kor fideszes csapata, az Újpest a himnuszt is. Na most
valóban ezzel jelent meg ez a polgárháborús hangulat, és emlékszem azokra a hírekre, hogy ugye valakit megvertek a metrón, vagy a buszon, ilyen közéleti atrocitásokról kezdtek szólni a hírek, mert hogy éppen nem hordott kokárdát, és akkor innen már következett az, hogy valakivel belekötöttek, mert hogy népszabadságot olvasott a metrón. És azok voltak a szép idők. Amikor még nekünk SMS-ben Bájer Zsolt. Azok az idők fagytak meg. Azok az idők lettek állandósítva és lettek kimerevítve a nemzeti együttműködés rendszerének a képében. És az MSZP élt ezzel. Tehát a pártpolitikai küzdelmek fölött álló Orbán Viktort kevésbé lehetett volna démonizálni, mint azt, aki aztán kitette a kokárdát, és aki, amikor bement a Napkeltébe Gyárfás Tamáshoz, Lakatté Károlyhoz interjút adni, akkor még ugye adott interjút, nem csak pártmédiumokban, ugye ezzel kezdte Gyárfás Tamás és Lakatté Károly. De ez a két név mennyivel kevesebbet ér most? Hogy rajtunk nincsen kokárda. Miniszterelnök úr, maga mit gondol rólunk? Ugye rögtön elkezdték számon kérni, és hát Orbán Viktor azért nem volt annyira ura annak az interjú szituációnak, mint manapság péntek reggel a Kossuth Rádióban. Az a tény, hogy Orbán Viktor kirakta a kokárdát, és minden fideszes kirakta a kokárdát, egy hatalmas nyomást helyezett a nem fideszesekre, meg az MSZP-re, olyannyira, hogy akkor nem csak 2002-ben nem csak miniszterelnök jelöltek vitája zajlott Medgyessy Péterrel és Orbán Viktorral, hanem zajlott egy másik vita is, a pártelnökök vitája, amiben Kovács László vitatkozott a Pokorni Zoltánnal, és a Kovács László kitűzte a kokárdát azon a vitán. Hogy ezzel jelezze, hogy akkor ha ti így, akkor nem engedjük elvenni magunktól a kokárdát, és nem azáltal, hogy mi elvitatjuk a jogotokat ahhoz, hogy viseljétek a kokárdát a nem nemzeti ünnepen, vagy a nemzeti ünnepen kívül, hanem akkor mi is kirakjuk. És kvázi ezzel nemzetegyesítő gesztust teszünk, de valójában mi történt? Valójában Kovács László letette a fegyvert. Kovács László elkezdett a Fidesz működési elve szerint működni. Átvette, magára vette azt, amit nem lett volna, én úgy gondolom, nem lett volna szabad. Az kokárda március 15-éhez tartozik. Az a nemzeti ünnephez tartozik. Amikor azt egy pártjelvényé zülleszti a Fidesz, erre nem lehet az a Fidesz ellentézisének, vagy akkor mondhatjuk úgy, akkori szóval élve a Fidesz ellenzékének a reakciója, hogy akkor mi is. Ha történik valami, ami vállalhatatlan, megbocsájthatatlan, helytelen, meggyalázása egy nemzeti szimbólumnak, hát nem lehet erre az a reakció, hogy ja, hogy akkor Fidesz jelvény, ja, hát akkor MSZP jelvény is. Ez ugyanaz, csak ez a sugárzott változata, gondolom. Az előző meg az a rendezvény változat volt. Nemzeti érzés sugárzó változata. Nem, ugyanez az év szerintem a 2002, ahol én arra emlékszem vissza, hogy megrökönyödtünk, pedig egyébként utólag azt mondom, hogy miért kell ezen megrökönyödni, hogy ott látod a Fidesz kampányrendezvényen a hátsó sorban, tudod, Pataki Attilát, aki egyébként már 98-ban is ott volt, Egerszegi Krisztinát, akkor ugye a Fábry Sándornak a kiállása emellett, az intézmény mellett ott kezdődik. Az egyik rokonom szerint azóta nem vicces. Előtte annyira imádta, hogy micsoda eredetiség, és hirtelen meg nem lett vicces, nem tudja megkülönböztetni tudod, ezt a két paramétert egymástól, hogy az illető viccese, meg amúgy milyen érzelmű. Pataki Attila 1994-ben még Horn Gyula rendezvényein énekelt, csak jelzem. Akkor lehet, hogy 90-ben, tehát hogy egy korábbi
Emlékszem, hogy konkrétan itt néztük 2 adással ezelőtt. A rendszerváltó bulin. Pataki Attila ott. Aha, akkor az 90-ben volt. Hát ment egy kanyart, és miért nem ment volna? Miért nem ment volna itt ebben az országban? Fási Ádámok is megteszik ezt, nem hogy Pataki Attilák. Hát itt ebben az országban ez a rend. Menni kell egy kanyart, aztán még egyet. Az milyen, hogy az elmúlt 2-3 évben az, hogy majdnem elvernek, mert rajtad van, vagy majdnem elvernek, mert nincs rajtad valami, az nem kokárdával, hanem maszkkal történt. Mennyire hasonló az indulatoknak a mértéke ezt, hogy megfertőzöl, vagy pedig te elhiszed ezt a koholmányt, hogy itt bármi veszély fenyeget engem? És tudod, így ilyen túlérzékeny volt mindkét véleménynek a birtokosa. Szerintem mind a 2 esetben a fertőzéstől véd. A maszk az a biológiai fertőzéstől a kokárda az meg ideológiai fertőzéstől, a nemzetellenesség fertőzésétől, a nemzetietlenség, a gyökértelenség fertőzésétől védelmez. És hát azért 2002-ben ugye azért is szabadultak el az indulatok, mert Kövér László akkor mondta az elhíresült köteles beszédét, amikor felmerült, hogy Budapest rendezzen olimpiát, először merült föl, azóta többször is, és Kövér László egy lakossági fórumon kijelentette, hogy amennyiben valaki nem hisz abban, hogy nagyunk tudunk lenni, az ugye jobban tenné, hogyha venne egy kötelet és felakasztaná magát. Aztán ezt szándékosan félreértette Gyurcsány Ferenc, az akkori spin doktor, az MSZP-nek az akkori Gyurcsánya, az MSZP akkori habonya, Gyurcsánynak hívták az MSZP 2002-es habonyát. Tudni kell, hogy Gyurcsány 2 választást is nyert, a 2002-est spin doktorként, kvázi habonyként, a 2006-ost azt meg miniszterelnökként. Mindkettőt Orbán Viktorral szemben. Hát ennek nyomán hitte azt 2006-ban, hogy ő itt már mindig nyerni fog, tehát akármit is megtehet, és meg is tett akármit is, aminek a következményeit hát most már mindenki érzékelheti a maga bőrén. A szándékos félreértelmezést azt magyarázzatok el nekem. A szándékos félreértés az azt jelenti, hogy az MSZP-nek lement egy olyan kampányfilmje, amiben egy kisgyerek olvassa az újságot, ami az újságban azt olvassa, hogy azok, akik nem hisznek a magyarságban, meg abban, hogy sikeresek tudunk lenni, azok menjenek le a pincébe, vagy menjenek fel a padlásra, és a keresztgerendán vessék át a kötelet, és kössék fel magukat. És tudod, így a gyerek így összerezzen, és az anyukája így odabújik mellé, hogy anyuka, félek. Kötelek, fölkötnek minket, újra fölkötnek, visszatér a fehér terror. Pedig tudjuk jól, hogy nem így értette. Tehát, hogy egy teljesen ki lett forgatva önmagából ez a kifejezés. Ezt Kövér László úgy értette, hogy aki nem hisz a nemzetben, nem hisz abban, hogy sikereket tudunk elérni, az minek él? Hát minek kell fel de reggel? Ez mennyivel jobb? De mégis azt jelenti, hogy minek él. Nem, de nem úgy értette, hogy fölöslegesen él, ahogyan Bajer Zsolt ezt érti lépten nyomon, hogy fölösleges a létezése, hanem úgy érti, hogy az, aki nem hisz abban, hogy máról holnapra jobb lehet a világ, az miért kell fel reggel? Az minek küszködik nap mint nap? Hát nyilván azért kell fel, azért kelünk fel reggel, azért küszködünk nap mint nap, mert hiszünk abban, hogy holnapra többre vihetjük, hogy holnap olimpiát rendezhetünk, megvalósulhatnak az álmaink, mit tudom én. Ez egy ilyen motivációs duma volt. Se szó nem volt arról, hogy akasztani akart Kövér László. Sőt, később a Debreceni Józsefnek a könyvében Gyurcsány Ferenc elhenceg azzal, így fogalmaz Gyurcsány Ferenc, hogy nyilvánvaló volt, hogy Kövér nem akar akasztani. Ugyanakkor ezt kellő rossz indulattal félre lehetett magyarázni. Tehát a Gyurcsány elhenceget, eldicsekedett azzal, hogy hogyan forgatta ki az eredeti szándékából, vagy annak jelentéséből ezt a kijelentést, és hogyan gerjesztett ezáltal kvázi félelmet, hogyan jelezte azt, hogy a Fidesz az akasztani akar, holott nem erről volt szó, nem így értette. Minden esetre, aki nem hisz abban, hogy máról holnapra többre tudjuk vinni, akár olimpiát tudunk rendezni, az nem lép vissza egy olimpiától. Az nem lépteti vissza a pályázatát, ahogy a Fidesz visszaléptette a pályázatát az olimpiától. Kövér Lászlónak legalább magára hallgatnia kellett volna. Az, aki hisz abban, hogy máról holnapra többre viheti, az, aki hisz abban, hogy meg tud rendezni egy olimpiát, az nem vonja vissza a pályázatát, hanem az pályázik, és nem visszavonja azt.
Sokan vannak ma Magyarországon, akik nem tudnak örülni a kormány intézkedéseinek, ők vegyenek egy kötelet és kössék fel magukat, ezzel nagy szolgálatot tennének, mert nélkülük könnyebben és gyorsabban tudnánk megoldani feladatainkat. Anya, te érted ezt? Ön dönt arról, hogy kinek ad hatalmat. Itt lényegében a rendszerváltás utáni magyar politikában először jelent meg az a típusú kampány videó, ami az Egyesült Államokban az 1988-as elnökválasztás idején, amikor a republikánusok, jelesül Arthur G. Finkelstein, aki kitalálta azt a kampányt, a Michael Dudekis és a demokraták ellen, hogy azzal riogattak, hogy akkor a demokraták szabadon engedik majd a börtönből a bűnözőket. És aztán később, 1992-ben már, amikor Arkansas kormányzója volt Bill Clinton, és demokrata elnökjelöltként bejelentkezett, akkor lényegében az ő államát, hát egy ilyen fekete-fehér horrorisztikus videókon egy ilyen senki földjeként mutatták be a republikánus kampányfilmekben, ahol legfeljebb csak varjak kárognak, tehát hogy egy ilyen apokaliptikus horrorvilág következik majd el, amennyiben Bill Clinton nyeri a választást. És itt először alkalmaztak egy profi kampánymenedzsert, ugye ez volt Ron Wilber, aki megjelent 2002-ben, és ő volt az, aki a szocialista kampányt irányította, ugye nyilván Gyurcsány Ferenc mellett, de itt ugye a hardware, az a Ron Wilber volt. A szándékos félreértés innovációja az, ami itt megszületik. Itt egy sokkal mélyebb, alávalóbb, infernálisabb szintre süllyed a politikai kommunikáció. Hogyha azt kutatjuk, hogy hol született az az innováció, amelynek a mentén Márki-Zay Péter azt mondja, hogy mi egy szövetségi rendszernek a tagjai vagyunk, ez a NATO. Mi azt fogjuk tenni, ami a NATO-nak a politikája. Hogyha a NATO csapatokat akar küldeni, akkor csapatokat küldünk. Hogyha a NATO, ez a szövetségi rendszer dönt, itt nem Magyarország dönt arról, hogy mit teszünk, amit faktuálisan igaz. És ezt hogyan kell úgy félreérteni, szándékosan, hogyan kell úgy félremagyarázni, hogy Márki-Zay Péter katonákat küldene a háborúba, meghalni, magyar gyerekeket küldene meghalni Ukrajnáért. Bele akarja sodorni Magyarországot a háborúba. Hogyan történt ez a hamisítás, ez a szándékos félreértés, ez a galád és alávaló, aljas politikai trükk. Hát itt született. Ez Gyurcsány Ferencnek az innovációja volt. Gyurcsány állította azt a referenciát Orbán Viktor elé, amihez aztán Orbán Viktor a további években, évtizedekben maradéktalanul fel tudott nőni. Medgyessy Péter vagyok, az MSZP miniszterelnök jelöltje. Az első választási forduló megmutatta, hogy az emberek többsége nem a megosztottságra, hanem a nemzeti összefogásra, a jóléti rendszerváltásra szavaz. Április 21-én végleg eldönthetjük az ország sorsát. Ezért minden szavazatra, minden emberre számítunk, hiszen Magyarország többet érdemel. Jóléti rendszerváltás, az emberek kapzsiságára való nyílt bazírozás valójában az ország gazdasági stabilitásának és pénzügyi egyensúlyának a megrendítésére volt jó. Azért a kapzsiság abban azon a szinten, amikor értem én azt, hogy nem éhezünk, van meleg vízünk, nem vagyunk mély szegénységben a legtöbben Magyarországon, de mégis valakinek szól ez, és nagyon sokan élnek az alatt, amivel mérsékelten elégedettek lennének. Kétféle nemzetstratégia van, és ahhoz tartozó kétféle gazdaságpolitika van. Az egyik az, hogy süssünk egy nagyobb tortát, ezt a 20 év alatt újra meg újra minden egyes politikus elmondta, de soha még csak hozzá se láttak, soha még csak a hozzávalókat se vették meg hozzá, hogy süssünk egy nagyobb tortát, és abból a nagyobb tortából majd mindenkinek több jut. Ez azt jelenti, hogy rövid távon, ahogyan csinálták ezt például a lettek. A lett gazdasági csoda, meg szociális felfutás, az abból következik, hogy a letteknél az egyik kormány azt mondta, hogy most jön 4 kemény év. Megszavazzátok-e?
és az emberek hajlandóak voltak a rövid távon önmaguk jóléte ellen szavazni, hogy hosszabb távon mindenkinek legyen sokkal jobb. Tehát egyszerűen arról van szó, hogy egy társadalomnak... Igen, és lett a letteknek jobb. Itt arról van szó, hogy egy társadalomnak van-e jövő ideje, vagy nincs. Ez azon múlik, hogy van-e polgári társadalma. A polgári társadalom attól polgári társadalom, hogy a nemzedékek átadják egymásnak a vagyont. Tehát már az apám, már a nagyapám, már a dédapám gondolt a jövőre, gondolt rám, már gyűjtött nekem pénzt. Ezek a társadalmak erős középosztállyal rendelkeznek, és mivel egyénileg, családilag a tradíció része, a kultúrájuk része az, hogy a jövőt tervezik, ezért van jövő idejük, ezért ezek a társadalmak így közösen is képesek azt mondani, hogy most legyen 4 kemény év, és aztán legyen mindenkinek jobb. Süssük meg a nagyobb tortát, és abból a nagyobb tortából mindenkinek több jut. Na most azok a társadalmak, amelyeknek nincs jövő idejük, mert nincs polgárságuk, mert minden nemzedéknek lesöprik a padlását, mert minden nemzedék újra meg újra a hónap végéig gazdálkodik, a kis sárga csekre kuporgatja a pénzt, kvázi kisemberek, bérből és fizetésből élő kisemberek népesítik be a társadalmat, az ilyen társadalomnak nincs polgársága, nincs jövő ideje, nem tud a jövőre tervezni, és amikor kap egy olyan ajánlatot, hogy süssünk egy nagyobb tortát, és erre az a válasz, hogy nem kell nagyobb tortát sütni, itt van ez a torta, ebből jusson mindenkinek most! Akkor ezek a társadalmak nem tudnak a hosszabb távra tervezni, mert még sosem láttak olyat. Még sosem láttak holnapi tortát. Mindig ígérték nekik a holnapi tortát, de sosem lett belőle torta, hanem mindig padlássöprés lett. Ezért ők úgy vannak vele, hogy most van torta, ez egy létező torta, nem egy hazugság, valamiről, ami majd a jövőben lesz, ami sosem volt. Ezt most, ebből kérem a magam szeletét. És így ezekkel a társadalmakkal a jövő sosem történik meg. Sosem jön el az a nap, amikor megsül a nagyobb torta, és így újabb nemzedékek élik le a komplett életüket reménytelenül, kilátástalanul abban, hogy egy nap többre vihetik. De itt nem csak a jóléti rendszerváltás ígérete volt vonzó ajánlat, hanem az a nyugodt hang, amit Medgyessy Péter képviselt. Ő a Franciaországban megbecsült ugye, politikus, akit tudja, hogy kell megfogni európai módon egy kávéscsészét, és ugye békét és biztonságot ígér, és a polgárháborús hangulattal szemben állították be őt, és majd, ha legközelebb fogunk beszélni a 2002-es Medgyessy Orbán vitáról, amelyre tanítani valóan felkészítették Medgyessy Pétert, akkor majd láthatjuk, hogy milyen sikeres volt az a kampány, amit Tóth Csaba politológus a Tökéletes kampány című könyvében bemutat.